A kereskedők napjára várták azokat a kis és közepes vállalkozások képviselőit, akik a fogyasztóvédelmi törvény módosulásáról szerettek volna tájékozódni. A rendezvényre a Győr-Moson-Sopron megyei kormányhivatal fogyasztóvédelmi osztályáról érkeztek szakemberek. A megyei kereskedelmi és iparkamara kereskedelmi tagozata már 2 éve rendszeresen megszervezi a kereskedők napját, azért, hogy a vállalkozók az őket érintő aktuális változásokról kapjanak információt. A kamara szerepe azért nagyon fontos a kis és középvállalatok, meg a mikrovállalkozások, egyéni vállalkozások esetében, mert ő figyelmüket a kamarának kell felhívni arra, hogy van egy olyan törvényi változás, ami rá ők bizonyos kötelezettségeket ró, vagy bizonyos előnyöket is rejthet. Ezeket mind a kamara kell, hogy kommunikálja ő feléjük, és ez a mai rendezvény is egy ilyen, tehát azokat a vállalkozókat láthatjuk itt a megjelentek sorában, akik egyéni vállalkozók, kis vállalkozók, és ők jöttek el, mert ő számukra ez a forrás áll rendelkezésre. A fogyasztóvédelmi törvény szeptember 11-től módosult, mely a szolgáltatás nyújtókra is sokkal nagyobb felelősséget ró. Így most már a kereskedőknek kötelező reagálnia a fogyasztóvédelmi panaszra, és a békéltető testületnél is kötelező megjelennie. Amennyiben ennek nem tesz eleget, a békéltető testület a kormányhivatalhoz fordul, amely bírságot szabhat ki a vállalkozásra.